látszik, hogy föl van újítva ez az út. Itt van a Újézi iskola. Ide megyünk a Botondó utca Tatárról. És akkor amúgy jövünk majd vissza. Oké. Okay. Erőből rá lehet látni úgyis a uszodára. Régi Puskkin utca. Szép növény. Itt se látták. Növényekkel teli utca. Itt is nagyon egész komoly lakóparkot építettek. Aha. Sok német lakik itt is. Ez az utca végén. De igen, ott láttam a fürdővel szemben, az innen oldalon vannak szép új sorházak. Mármint a tóval szemben Hát inkább. itt kezdődik. Aha. Ez a Jász utca vége. És csak Tom Cruise, látod? Kész nyugat. Ide nagyon sok mercis német költözött. Itt a sorházban is, de főleg a végén a társasházakban. Itt szembe a Tóhotelnek a bejárata, bár szerintem be van zárva, nem működik. És akkor itt balra, itt az utca. És már most hegyes szemeidet, Tom Cruise, mert most olyat látsz, hogy Európában egyedülálló. Tessék, Kecskemét. De egyébként az interneten is képeken meg lehet látni. Hatalmas építkezés, lassan már befejezéséhez ér. Most először megnyitják az uszoda részét. Meg itt mellé épül majd egy szálloda. Ez hatalmas. Mi is lesz ez? Mondd csak egy. Hát ez lesz az új kecskeméti sportuszoda, meg ilyen wellness fürdő. Center. Milyen szép kukák, vagy nem tudom mik ezek, lámpák lesznek. Növények is vannak bent, meg minden. Tessék, nagyon dizájnolnak. Na. És ott van a medence térlent. Na, itt pedig a régi fürdő még. Ott a csúszda. Ja, és itt meg, amit hallottál, új stadion fog épülni? Az orosz laktanya helyén? Egyszer Szerbiából hallottam ezt a információt. Ilyet, csak nem tudom, hogy van értelme. Most itt épp felújították a régi stadiont, meg a sportcsarnokot is. Igen, na akkor most leállítjuk, ennyi. Ó, tehát azért nagyon ideje volna ezt a szemétdombot eltakarítani innen.